Miután beragasztottuk a dobó tüskét, gondoskodnunk kell arról, hogy a szárny másik végébe is ugyanennyi súly kerüljön, hiszen akkor lesz a szárnyunk egyensúlyba. Miért is fontos ez? Ha az egyik szárnyfelünk nehezebb, akkor ez a jelenség a levegőben is jelentkezni fog, olyan formába, hogy a nehezebb oldali szárnyvég a gépünket be fogja dönteni. Ezért mindig az oldalkormánnyal ellent kell majd kormányoznunk, hogy egyenesbe tudjunk repülni a géppel, és ez ugye jelentős légellenállást, lassulást eredményez, nem tud megfelelő sebességgel siklani a repülő modellünk. A szárny kiegyensúlyozása nagyon egyszerű. Szükségünk van hozzá horgász sörétólomra. Ez 0,2 grammos kis pici sörétólom. Ez azért jó, mert nagyon puha, kalapáccsal könnyen alakítható, és ha szükséges, akkor ugye el tudjuk felezni, mert be van hasítva, és csak egy snitzerrel a hasítás mentén ketté vágjuk az olmot, így el is felezzük a kellő méretűre. A kiegyensúlyozáshoz készítsük elő az itt látható eszközöket, illetve a szárnyat, és akkor lássunk is neki. Hát nagyon egyszerű a dolog, egy darabka celluxal fogjuk ideiglenesen rögzíteni majd a szárny végre a súlyt. Kibontjuk az olmot. Én egy kicsikét csaltam, mert már ugye előre megnéztem, hogy mennyi ólom kell, de hát ebből a pici kis sörétből ide ráragasztunk a szalagra egy olyan 3-4 darabot. Ezt lehet úgy, hogy így lerakod az asztalra, és rányomod a ragasztószalagot, és akkor elméletileg hozzátapad, és ide a szárny végre ilyen formába felragasztjuk. Miután a szárny végre felragasztottuk az olmot, akkor helyezzük a szárnyat az asztalra úgy, hogy mindkét szárnyvég azonos távolságban legyen az asztal lapjától. Tehát párhuzamosak legyenek a szárnyvégek az asztallal. Ekkor, ha elengedjük a szárnyat, akkor egy pillanatra meg kell maradnia ebben a helyzetben, és majd csak utána billen le valamelyik oldalra. Ha a középállástól bármelyik irányba megbillentjük a szárnyat körülbelül 1 mm-rel, tehát minimálisan, akkor mindig az alacsonyabban lévő szárny felé fog majd lassan elbillenni a szárnyunk. Ekkor jónak tekinthetjük a súlyozásunkat. Pontosabb beállításra majd a repülés során lesz lehetőség, akkor fogjuk majd ugyanis meglátni, hogy a levegőben neutrális oldalkormány helyzettel merre fog menni a repülőnk, hogy szükséges-e még súlyt rakni a szárnyvégbe. Ebbe a szárnyba 3 darab ilyen kis sörétolmot kell bele ragasztanunk. Ez nagyon egyszerű. Kalapáljuk el ezeket a kis olmokat egy vékony lappá. Tehát a sörétolmot ellapítjuk ilyen vékonyra. Majd mindjárt mutatom, hogy erre miért van szükség. Erre azért van szükség, erre a lapításra, hogy a sörétolmunkat minél egyszerűbben be tudjuk helyezni a szárnyvégbe. Most pedig fogjuk meg a snitzert, és a szárnyvégbe szúrjunk vele egy nyílást. Ügyeljünk arra, hogy ne a szénlap merevítéshez szúrjuk, mert akkor ott beleütközhetünk a szénlapba. Tehát körülbelül ide szúrunk egy nyílást a snitzerrel, és ebbe a nyílásba már bele tudjuk tolni ezeket a kis ellapított ólomsöréteket. Innen bármikor ki is tudjuk szedni, ha esetleg túl sok lenne, akkor egy snitzert beleakasztunk és ki lehet húzni. Ha véletlen kevés a hely, akkor, mint itt is jelen esetben, akkor ide szúrunk egy másik nyílást. És oda tolom bele az olmot. Kicsit
nem lett elég mély, így ki lehet a snitzerrel húzni, és akkor ugye mélyítek még rajta egyet. Így. Ha behelyeztük az olmot, akkor nagyon fontos, hogy itt le kell zárnunk ezt a nyílást, különben a dobás során a centrifugális erőtől kipotyoghat. Ez egy darabka celluxot fogunk használni, amit ide a szárny végre ráragasztunk. És lezárjuk vele tulajdonképpen a nyílást, és így most már biztos, hogy nem fog kiesni az ólom. Ha a berepülés során azt tapasztaljuk, hogy kell még súly ebbe az oldalba, akkor szúrunk egy új lyukat, és beletolunk még egy kis ólomsörétet. Tehát ennyi a szárny kiegyensúlyozása. Most már csak föl kell raknunk a szárnyat a törzsre, és beállíthatjuk a repülőmodellünknek a súlypontját, ami szintén nagyon fontos tényező ahhoz, hogy a gépünk tudjon magától is repülni akár.